A sátor alja új helyi rendőrkapitányság támogatásával alakult újjá a Kovácsvágási Polgárőr Egyesület. A szervezet újjáélesztésére a településen történt emberölés miatt került sor többek között. Két héttel ezelőtt, január 27-ére virradóan történt egy betörés Kovácsvágás településen, ami sajnos emberi áldozattal végződött. Ennek keretén belül megmozdulta a település, a polgármester úr felvetette, hogy 2010. december 31-en megszűnt a településen a települési szolgálat, ezért próbálják helyettesíteni a Polgárőr Egyesülettel, mely hivatalosan 2006-tól működött, ezért egy megújuló ülést tartottak, melynek keretén belül a szükséges vizsgákat letették, illetve az Országos Polgárőr Szövetség 100 000 forinttal soron kívül támogatta a polgárőrséget a felszerelések beszerzése céljából. A Kovácsvágási Polgárőrség vizsgára jelentkező 38 személyek közül 34-en tették le sikeresen a vizsgát, így ezen létszámmal kezdi meg működését az újra szervezett Polgárőr Egyesület a településen. A polgárőröknek oktatást szervezünk a polgárőrsége kapcsolatban, illetve a területért felelős Országos Polgárőr Szövetséghez tartozó Iglai Lajos nyugalmazott rendőr alezredes támogatja a Polgárőr Szövetséget. Ennek keretén belül oktatást tartott, illetve a vizsgát is megtartotta a polgárőröknek. A települési polgárőrség működése segíti a rendőrség munkáját is. Bármilyen gyanús személy mozog a településen, akár az éjszakai órákban, rendszám, illetve gépkocsi típus felírását követően könnyebben tudunk az elkövetők nyomára jutni. A településen élők remélik, hogy az éjszakai órákban történő járőrözés következtében nyugodtabban fognak tudni aludni. Nyilván mindenkinek felborzolta az idegeit a gyilkosság, ezért döntöttek úgy, hogy nagyobb létszámba, illetve a Sátorai Újhelyi Polgárőr Egyesület felajánlotta, hogy a kezdeti időszakban 3 főt biztosít a polgárőrei közül, akik közös szolgálatot látnak el a Kovácsvágási polgárőrökkel.